Én speciál Bálint gazdától hallottam, de ez most mindegy. Értsd meg, csak téged szeretlek. Ahogy megvan a lóvét, dobom a szörnyet. Hello, öcsi sajt. Mi van? Nagyon orba húlt az ajtó. De ez baromi jó dolog, ez az öcsi sajt. Tényleg tetszik? Komolyan. Tegnap találtam ki, gondolkodtam, hogy maci sajt legyen, vagy öcsi sajt. Aha, te tudod, mi nagyon jó még? A misimukkus. Az is jó, de én maradok az öcsi sajt. Oké. Na, intézzük el. Hello, öcsi sajt! Hello, na mi van, na mi van? Itt vagyunk megint, nem is örülsz? Mi? Javíts ki, ha tévedek, de ha jól emlékszem, te tartozol neki. És nem mi neked, hogy megveressél. Ehhez képest tegnap szétverted a főnök diszkóját, úgyhogy most már 10 millióval tartozol akciós áron is. Így van, és az már nem egy fülbe kerül. Löcsi sajt, jól mondom? Jó, hát. Megvan a nő, a zsebemben van. Neked aztán van gusztusod. 2 napot adjatok. 48 órát kapsz. Tehát annyit is kért. Nem számoltam utána. Ja. Különben úgy jársz, mint a kacsa. Öcsi sajt. Bassza meg, bocs. Várjál! Szólít a kacsád, a pofán vágsz az ajtóval, menjünk már innen, 2 napot kap. De 48 óránál semmivel se többet. Világos? Öcsi sajt.